Először szeretném, hogy megnéznénk közösen a Kodolányi Főiskola táncolkodó táncegyüttesének. Itt van két táncosa, Várai Áron és Kovács Kitti. Ők fognak táncolni egy mezőföldi ugrós, lassút és friss csárdást Besovár Ferenc gyűjtéséből. Akik részt vesznek a városfoglaló versenyen, azok most remélem jól figyeltek, még egyszer mondom, hogy tehát dunántúli ugróst, lassú és friss csárdást Besovár Ferenc gyűjtéséből.